Téli-nyári átállás a Daikin Alterma Klíma esetében. Mik a teendők? Az alapvető teendő, hogy a térfűtés-hűtés menübe belépve tekerve a baloldali gombot, az üzemmód részt kiválasztjuk, itt pedig átállítjuk fűtésről hűtésre. A kék szín jelzi az aktív állapotot. Ha ezt beállítottuk, akkor láthatjuk, hogy itt elől a kis hópehely ikon szerepel. Ha ezt átállítanánk fűtésre, akkor ott egy fűtés ikon szerepelne. Amit meg tudunk még nézni, ugye a tartály, ami egy fontos beállítás, hogyha még egyszer rányomunk, hogy tudjuk állítani a hőmérsékletet is följebb, tudjuk állítani 47 fok, az alapvetően jó. Ha rányomunk, akkor az erőteljes üzemeltetést tudjuk kibekapcsolni. Az alapeset ez a kikapcsolt, ez akkor szükséges, ha mondjuk egy ember használ átlagos mennyiségű melegvizet, hogyha viszont vendégeink vannak, vagy többen jönnek, akkor érdemes ezt beállítani, mert akkor több meleg víz, vagy magasabb hőfokra hamarabb fűti fel, nem kevésbé energiatakarékosan nagyobb mennyiségű vizet melegít fel a rendszer. Ezek az alapvető beállítások, és ami még érdekes, az információ alatt ne tudjuk ellenőrizni az érzékelőknek a működésén keresztül, hogy a hőcserélőnél például mennyi a kilépő víz hőmérséklete, látjuk, hogy kint 28 fok van, miközben 7 fokos a hűtőközegünk, sőt 4 fokos, a kilépő vízé 7 fokos. Tehát amint elindul a klimatizálás, akkor ezek a hőmérsékletek szépen elkezdenek csökkenni. Tehát ezzel tudjuk ellenőrizni, hogy működik a rendszer. Röviden ennyi.